Győr hangja. FM 100,1. Itt a Győr Plusz reggel. 4 perc elmúlt el 8 óra, szép reggelt kívánunk mindenkinek. Május 30-a csütörtök van, az egyik mikrofonnál Lauser Zoli. A másiknál Orosz Sanyi, és megérkeztek vendégeink is, akik a harmadik mikrofonon osztoznak, név szerint pedig kérek egy gyors bemutatkozást. Csapó Zsuzsanna. Horváth Tamás. Szép jó reggelt, örülök, hogy ide értetek hozzánk, és egy olyan sportról fogunk beszélgetni, meg egy olyan, talán nem csak sportról, hanem életfilozófiáról, ami nagyon messziről ered, méghozzá Brazíliából, és innentől adnám át a stafétát. Ugye capoeira, maga a hangzása a szónak is exotikum, valamiféle egészen különleges érzetet kelt az emberben, de hogy pontosan miről is van szó, ezt inkább mondjátok el ti nekünk. Így van, a capoeira az Brazíliából ered, méghozzá 400 évvel ezelőttről. A Brazíliába hurcolt rabszolgák találták ezt ki. Otthonról hozták ugye a saját kultúrájukat, és amikor mindenhonnan így egybeverték őket a rabszolgatartóik, akkor valahogyan meg akarták őrizni az emberségüket, megvédeni is magukat. És mivel semmit nem csinálhattak, csak dolgozhattak, ezért megpróbálták úgy csinálni, mint hogyha mi csak a otthonról hozott táncainkat gyakoroljuk, viszont közben egy harcművészetet találtak ki, amivel meg tudják magukat védeni. Ez valójában egy nagy kérdés, hogy a capoeira az harcművészet vagy tánc. Tehát harcművészet. Akkor mondhatni a kettő határa vagy elegye, mert azért mégiscsak a ritmus, a tánc is fellelhető. Egy olyan harcművészet, ami erre épít. Így van, hát nem erre épít, hanem ezzel átszázza magát. Szóval a rúgásokat mindig olyan mozdulatsor készíti elő, hogy egy laikus szem ne lássa, hogy akkor ez a rúgás most honnan, merre fog tartani. És ez a capoeira nagy előnye, hogy nagyon váratlan és nagyon meglepő mozdulatok vannak benne. Zsuzsával beszélgettünk telefonon, amikor egyeztettünk, hogy bejönnétek hozzánk, és hát azt mondtad nekem, hogy az első edzéseken bizony meg kell győzni a kedves kezdő tagokat arról, hogy ők azért nem egy tánctanfolyamra érkeztek, hanem ez itt egy kőkemény edzés, amit ti csináltok, és bizony, hát akár még kék-zöld foltokat, sebesüléseket is be lehet gyűjteni. Mondjuk egyébként a társastánc is olyan, hogyha az embernek rálépnek a lábára tűsarokkal, szóval azért az korrekt, nekem volt benne részem, de azért itt nagyon komoly energiákat tesztek bele ezekbe a mozdulatokba, olyan lendületben vagytok, hogy tényleg, hogyha valakit eltalál egy sarok, akkor annak nyoma marad. Ez így van, de a kezdőket azért nem szeretném elriasztani, tehát azért valóban nem egy lötyögős edzésről van szó, hanem komoly felkészülésről, edzésről, nyújtásról, tanulásról, de mindenképpen vigyázunk a kezdőkre, tehát a mi harcművészetünkben nincsenek elkülönítve a haladók és a kezdők. Tehát együtt edzenek a legelső edzéstől kezdve a több éves szegény kezdők. Boxzsáknak használják a haladók őket. Hát pont ez a lényeg, hogy ha kezdő haladóval edz, akkor igazából nincs veszélye annak, hogy teher a haladót meg lehet rúgni, mert ő bírja. Aha. A haladó viszont nem rúgja meg a kezdőt, mert tud vigyázni hogy a haladó önmagára. nem... Tehát megvan a kontroll. Tehát ez egy nagyon fontos nálunk, hogy olyan, tehát lendületesek a mozgások, de minden pillanata átgondolt és kontrollálható. Most van egy közös... Ja, bocsánat, mondja csak? Még annyit szeretnék hozzátenni, hogy nálunk nincsenek blokkok. Szóval, hogyha jön egy rúgás, akkor nem beleállunk, hanem kitérések vannak, csak is kitérések. És ezek a lendületes rúgások elől kitérünk, és úgy válaszolunk rá. Amikor meg nem sikerül kitérni, akkor van a beleállás. A full contact. A nem szándékos beleállás. Így van, hát 2012-es EB-n nekem sikerült belenéznem egy rúgásba, hát eszméletvesztés, szépen elterültem, és úgy húztak le a pástról, de jól vagyok, úgyhogy túl lehet élni. Aha. Zsuzsával arról is beszélgetünk, hogy van egy közös ismerősünk, őt úgy hívják, hogy Boros Piros, és a nagy vizen túl tanul ezekben a pillanatokban, illetve hát ott él, még nem települt ki, de szerintem nem sok íja van. Na minden esetre ő hozzátok járt ebbe a klubba, és ráadásként nekem úgy kolléganőm,
barátnőm, hogy ő is gyógymasszőr, és hozzám szokott járni masszíroztatni. Tehát a kék-zöld foltokat azért merem mondani, mert rajta láttam a nyomokat, hogy kérdeztem tőle, te Piros, a combodon ez az ilyen tenyérnyi lila folt, ez honnan van? Téged vernek otthon, vagy mi van? Hol szerezted? Azt mondja, hát csak egy kicsit játszottuk. De mondom, mit játszottatok? Hát tudod, edzésen. És itt kanyarodok rá arra, hogy ti játéknak hívjátok magát azt az eseményt, amikor tulajdonképpen a küzdelem zajlik. Így van, mert amit mondtam, hogy harcművészet, nem kimondott küzdelem, szóval nem az a célunk, hogy a másikat beledöngöljük a földbe, hanem hogy olyan mozdulatokat csináljunk, amire a másik csak kis híján tud reagálni. És ezért van meg benne ez a játékos forma, a ravasság, hogy én rúgok egy ilyet, arra te mit válaszolsz, arra te ezt válaszolod. Akkor én erre ezt. Nekem akkor van két nagyon egyszerű kérdésem. Az egyik az, hogy valójában ezt egy utcai bunyó alkalmával, hogyha belét kötnek, tudod használni? Tudom. Tehát biztos, hogyha éppen oda mennek hozzád egy szórakozó helyen, hogy na akkor kistáska, ez meg ezt gondolom, gyere ki és mérkőzzünk meg, akkor te kimész, ott 4 kézlábra ereszkedsz, vagy nem tudom, hogy kezdődik, ugye egy ilyen capoeira segíts ki, táncnak mondtam volna, de játék. Tehát te tényleg ott elkezdesz ilyen capoeira mozdulatokkal élni, ők nevetnek rajtad, miközben kapják sorra tőled a maflásokat. Hát igazából, ha csak az alapokat vesszük, tehát hogyha még harcművészetről nem is beszélünk, csak hogy elkezd járni edzésre az ember, azt lehet rögtön észrevenni, hogy javul a reflexek nagyon javulnak a capoeira során, tehát ez már egy nagyon hasznos tulajdonság, illetve felgyorsul, az állóképessége is megnövekszik az embereknek, és ez már alapból egy előnyt jelent szerintem már a mai világban, hogyha az embernek jók a reflexei. Másrésztről viszont olyan tehát gyakorlatilag bármilyen testhelyzetből tudunk támadni. Tehát, hogyha a földön vagyunk, ha állunk, ha hátulról, ha előről, tehát igazából ez is egy nagyon jó előny, mivel tehát akárhonnan érkezhet egy támadás, akkor azt mi le tudjuk reagálni. Ezt csupán azért kérdezem, mert hogyha valaki küzdősportra adja a fejét, vagy legalábbis elkezd küzdősportot tanulni, akkor nagyon sok esetben az önvédelem az, ami talán inspiráló lehet. Tehát amikor azt mondják, hogy jó, elmegyek kickbox edzésre azért, hogy mégis, hogyha valaki, akkor meg tudjam védeni magam. Vagy elmegyek futóedzésre, hogy legalább el tudjak szaladni ilyen esetekben. Tehát azt mondjátok, hogy a capoeira akár egy ilyen önvédelmi sportként is funkcionálhat. Így van, meg tudja vele magát védeni az ember, viszont nem az első edzés után, nyilván. Két egyszerű kérdést ígértem, jön a második. Beszéltünk ugye fizikumról, harcművészetről, nem beszéltünk még a pszichéről. A capoeira valójában mennyire fizikai sport? Hát fizikai sport, mivel az ember a testével csinálja meg azokat a mozdulatokat, amiket kell-e valamilyen más gondolkodásmód a capoeirához, mint egyéb sportokhoz? Kialakul. Hogyha az ember kitartó és akar capoeirázni, akkor óhatatlanul meg fog változni a szemléletmódja is. Capoeiristák nagyon sokan vallják azt, hogy ez nem csak egy hobbi vagy egy sport, hanem életforma. És ezt mi abszolút magunkénak érezzük. Ha valaki látott bemutatót, akkor azt is látta, hogy egyfajta közösségi szellem alakul ki, amikor egy ilyen bemutatót tartotok, és már csak ezért is kérdeztem rá ennek a pszichés oldalára. Úgyhogy mi zajlik egy ilyen bemutatónál? Ugye előkerülnek a ritmus hangszerek, és? Hát előkerülnek a ritmus hangszerek, dalokat énekelünk. Általában egy bemutató úgy szokott kezdődni, hogy szólókkal. Ez annyit tesz, hogy egy ember kimegy, és ő bemutatja azokat a technikákat, amiket ő tud, biztosan tud. Ebből van egy pár, és utána jön a Zsogodzsi capoeira, a játék, amikor párba játszunk, és akkor jönnek a rúgások, kitérések, akrobatikus elemek, és így tovább. Most, hogyha már itt küzdősportokról beszélünk, ugye, meg életformáról, ugye ide Európába szerintem először inkább a keleti, távol-keleti küzdősportok jutottak el. Annak idején még az osztrák tévében néztük a kung fu filmeket, és rá voltunk feszülve, hogy jaj de jó, és ott PP verték egymást a kis kínaiak. Aztán utána Bruce Lee után jött ugye Jackie Chan. Igen, az már egy kicsit viccesebb műfaj volt. És hát ott is ugye a kung fura például azt mondták, hogy az nem csak egy küzdősport, az egy életforma. Na most ugye ez nem keletről jött, hanem igencsak nyugatról jött, de ez is ugyanúgy egy életformát jelent akkor, egy filozófiát is, egy életfilozófiát, igen. De azért ahogy mondjuk a keletieknél egy kicsit a misztikum lengi körbe az egészet, szerintem Brazília ez meg inkább
az a hihetetlen energia és életigenlés, ami bennetek is így testet ölt, és így tudtok egy ilyen közösségi élményt is átélni. És hogyha már így a keletet meg a nyugatot emlegettem, akkor a többi harcos sportág képviselőivel van-e kapcsolatotok? Ha van, akkor milyen? Ki mit gondol a másikról? Mert ugye még azonos sportágon belül is a különböző mellékágak között is mindig van valamiféle rivalizálás. Ti nektek fontos az, hogy mondjuk egy taekwondós, vagy egy kickboxos, vagy egy nem is tudom, kungfus, mit gondol rólatok, vagy hogy összetudtok-e velük valahogy úgy barátkozni, hogy egy kicsit talán hogy mondjam, élményeket átélni együtt, vagy tapasztalatokat cserélni. Hát püfölni egymást. Igen? Akár például azt is. Hát ha így nem is, de nekem van volt évfolyam társam még az egyetemről, ő karatézik, feketőves karatés, és ő néha elnéz az edzésre, csak megnézi, és ő elég elismerően szokott szólni a capoeiráról. Hát, hogy szó szerint idézem, hogy hú, Tomikám, ezekben a rúgásokban azért vannak slungok. szóval ő is mondta, hogy ő nem szívesen állna bele egy ilyen rúgásba, pedig ő feketőves karatés. Egyébként más küzdősportokkal nem nagyon. Ennek elsősorban az az oka, hogy hát a capoeira még alapból nincsen akkora múltja, nincs több ezer éves múltja, ugye csak idézőjelben 400 éves, és Európában meg aztán különösen későn jutott el, tehát az még körülbelül 10 éve, vagy hát... Hát sőt, talán mondhatjuk, hogy a mai napig úgymond sok ember fejében igen, tisztázatlan, igen, hogy mi is a capoeira. És amiatt hát először ugye hajlamosak nem komolyan venni, mert nem ismerik, de inkább az a jellemző, hogy kíváncsian érdeklődve jönnek oda, és tehát összehasonlítják a saját tudásukat azzal, amit esetleg nálunk tanulhatnak, megmutatjuk nekik, hogy mik az alapvető különbségek, ugye általában a harcművészetek nagy része egy statikusabb dolog, tehát álló helyzetből indul, kicsit merevebb, míg a capoeira egy nagyon laza, nagyon mozgékony, folyamatos mozgás ugye az alapja, tehát ez egy alapvető különbség, és hát igazából érdekes így összehasonlítani, mert abszolút különböző, de tudunk egymással mit kezdeni. Az én bátyám kungfuzik, és egyszer szembeálltunk egymással, hát ő is tudott nekem meglepetéseket okozni. És én egyszer lenyúlta a fogkefédez, hogy valamit elvett, és rögtön otthon családi csihi-puhi. Annyi, hogy új csillárokat kellett utána vásárolni. Szóval a fizikumra azért térjünk ki, hogy mégis mennyire kell hozzá, hogy valaki izompacsirta legyen, hogy egy ilyen harcművészetben a capoeirával foglalkozzon. Hát abszolút nem kell izompacsirtának lenni. Én, amikor elkezdtem capoeirázni egy 5 évvel ezelőtt, 92 kilósan, kövéren, lassúan, az edzéseket alig bírtam végigcsinálni, és szépen lassan alakítja a capoeira a testet. Tehát meg a lelket is. Meg a lelket is. 92 kilósan kezdted. Sanyi, te mennyi vagy? Hát az a helyzet, most így úgy mondtad, hogy 92 kilósan kövéren. Hát figyelj, mikrofonpotméteredet lehúzom, szevasztok, mehettek innen. Pontosan 92 kiló vagyok. Jó, de magasságbeli különbség van. Hát én 92 kilósan kövér voltam, tehát nyilván nem vagy kövér 92 ja, persze, mentsük, ami menthető. Most hány kiló vagy? Most 80. Tehát akkor fogyni lehet, erősödni lehet, a mozgáskoordinációt, a reflexeket fejleszti a capoeira, és akkor még arra is szolgál, hogy megvédjük magunkat. Összegezve. És ugye többször előjött ez a spirituális oldal is, ennek is elég nagy szerepe van, nem véletlenül ennyire komplex ez a harcművészet, tehát hogy a tánc, a zene és a harc teljes összhangja valósul meg tulajdonképpen ezekben az úgynevezett hodákban, ez kört jelent, ebben folyik a harc, körbe állnak az emberek, tapsolnak, énekelnek, benn vannak a hangszerek, és akkor két ember egymást váltva harcol a kör közepén. És ugye ez eléggé ilyen érdekesen néz ki kívülről, tehát tényleg tök működik ez az álca, hogy ez csak hát mi csak zenélünk, de valójában ez a zene, ez az éneklés olyan szintű energiát ad annak a két embernek, aki bent harcol, amit igazából nem is nagyon lehet így elmondani, ezt ki kell próbálni, hogy mit érez az ember, hogy bemegy, és megszűnik a külvilág, és lefolytatja tulajdonképpen a saját kis harcát, ezt a párbeszédet az ellenfelével, és ez igazából egy tökéletes metaforája az életnek is.
Tehát, nem ússzátok meg, említettétek ezt az éneklést. Tehát, és amikor capoeira bemutatót látunk, én még csak bemutatót láttam, részesen nem voltam, hát akkor látom, hogy szinte ilyen törzsi, már törzsi táncot jártok, zenével, ritmus hangszerekkel kiegészítve, úgyhogy ketten tudtok énekelni? Hát tudunk, ezek a dalok... Csak nem akarunk. Csak el akarom mondani, hogy ezek a dalok úgy néznek ki, hogy van egy szólóénekes, és van a kórus. És mindig ilyen kérdezfelelek ez is, hogy valamit énekel a szóló, válaszol rá a kórus. Aztán megint a szóló, megint a kórus. És így felelgetnek egymásnak. Jó, ezt így két szereplősen meg tudjátok csinálni, vagy segítsünk Zolival? nem nehéz, 3 szót kell mondani ebbe a dalba, amit kinéztünk, hogy Dona Maria, como vai você, ez több mint 3 szó, de tehát ennyit mond a kórus, és akkor a szóló az mindig Na jó, változik. ne beszéljünk róla, csináljátok meg, jó? Okay. Mehet a menet. Vai você. Dona Maria, como vai você? Como vai você? Dona Maria, como vai você? Jogar bonito, que queira aprender. Dona Maria, como vai você? Vai você. Dona Maria, como vai você? Como vai você? Dona Maria, como vai você? Capoeira, no karatê. Dona Maria, como vai você? Vai você. Dona Maria, como vai você? Ez igen. Köszönjük szépen! És az mit jelentett ez a dalocska? Hát a Dona Maria, como vai você azt jelenti, hogy Dona Maria, hova mész? Nem, hogy van? Hogy van igen. Mária asszony? Igen? Ugye amikor a rabszolgák ezt így énekelgetik, és mondjuk jön a földesúr, akkor mi csak köszönünk, Dona Maria, como vai você, hogy van Mária asszony? És akkor a Joga bonito que queira aprender, az annyit tesz, hogy játszotok szépen, hadd tanuljak. Ugye, hogyha látom a másikat szépen játszanak, akkor abban én tudok tanulni. A capoeira no karate, az egy olyan capoeira nem karate. Rájöttem. Meg, hát nagyjából ennyi volt most ebbe a dalban. Ugye ez portugálul, brazil-portugálul szólnak ezek a dalok. Tulajdonképpen a nyelvet is elkezditek ezáltal tanulni. Így van. Először csak szavakat, egy pár szóösszetételt megtanulunk, és egy idő után az ember már igényli, hogy énekelem ezeket a dalokat, de mit jelent? És akkor elkezdi fordítgatni a dalokat, és így szépen lassan meg lehet tanulni portugálul, mondjuk nekem még nem sikerült. De az tény, hogy a haladó tanítványoknak, tehát egy bizonyos szín fölött már elvárás. No, akkor beszélgessünk nagyon kicsit erről a haladásról, hogy mégis mennyi ideig kell ahhoz capoeirázni, hogy valaki előrébb jusson. Minden évben van a batizádói trochegi cordas, ami annyit tesz, a batizádó az a beavatási szertartás, a trochegi cordas az az övcsere. Kordának hívjuk az öveket, és ez minden évben van. A tanítványoknak a teljesítményét az edzője határozza meg, hogy egész éves munkája alapján kapja az övét. Szóval, hogyha letelik az egy év, a batizádótól batizádóig, hogyha az edzője úgy gondolja, hogy megérdemli az övet, akkor kap egy új övet. Nálunk nincsen vizsga. Hogyha egész évben jól teljesített, akkor az egész évre kap egy övet. Nem az határozza meg, hogy akkor ebben a negyed órában te most mit tudsz, hanem hogy az egész évben mit teljesítettél. Ugyanígy vannak a kezdők, a haladók, és így évről évre ezeken az ünnepségeken. Már csak azért, mert olyan kis sportolni kezd, vagy bármiben belevágja a fejszét, a sikerélmények azok kellenek, azok a visszajelzések, amelyek itt jelen esetben öv formájában nyilvánulnak meg. Tehát valaki, ha neki kezd capoeirázni a nulláról, és eljár az edzésekre, a foglalkozásokra, akkor azért látványos és gyors az ő fejlődése. Így van. Minden edzésen valami sikerélmény éri, az szinte biztos. Beszéltetek arról, hogy vannak bajnokságok, vannak világbajnokságok is. Igen. Így van. És hogy nektek milyen eredményeitek vannak, illetve a klubnak milyen eredményei vannak? Hát a klubnak nagyon szép eredményei vannak. Voltak az edzőink, a cseh és a szlovák edzők Brazíliában. Ott volt egy, nem is tudom, hogy világbajnokság volt? Vagy helyi bajnokság? Brazil bajnokság. Hát mert világ részéről mindenhonnan jöttek, de nem egy hivatalos világbajnokság volt, hanem az egyik ottani elég komoly capoeira csoport szervezte, és nyitott volt a világ minden capoeiristája számára. Na és elmentek az edzőink a mesterünkkel, a mesterünk ott kapta meg a mesterfokot, és hát ott az egyik cseh edző megnyerte az egész versenyt, és a capoeirában vannak játékok, különféle játékok, a Sao Bento, Bengala, blablabla, gyorsabb játék,
Sok rúgással, sok akrobatikával, lassabb játék, több stratégiával, de ugyanolyan sok rúgással. Ezt a Saubento, a gyors játékot is az egyik cseh edző nyerte meg, a Bengelát, szintúgy, szóval elmentek a cseh és a szlovák srácok, és elhoztak mindent, amit el lehetett hozni. Az igen. És egyébként a világ minden táján ugyanúgy csináljátok ezeket a mozdulatokat, vagy ebben is vannak különbségek azért? Vannak különbségek, de nagyjából hasonlóak. Vannak rokoniskolák, akik ugyanazt tanítják, ugyanúgy is hívják őket, viszont vannak olyan iskolák, akik meg teljesen mást. Meg van egy olyan lényeges különbség, hogy a capoeirának 2 fő ága van a Regional, amit mi tanulunk. Ez a gyors rúgások, akrobatika, amit mindenhol látunk, meg van a capoeira Giangola, az pedig az eredeti régi capoeira. Az egy nagyon lassú, nagyon kimért mozdulatok, és nagyon nehéz. Technikás. És nagyon technikás. Hogyha valaki szeretne hozzátok csatlakozni, fölkeltettük az érdeklődést, akkor hol tud benneteket megtalálni? Van egy honlapunk, amit a vemcamara.wix.com/capoeira oldalon nem egy egyszerű cím, de megosztjuk a hallgatókkal. Igen. A Győr Plusz Rádió Facebook oldalán, így a legegyszerűbb talán. Köszönjük igen, szépen. ott minden információt meg lehet arról találni, hogy hogyan lehet hozzánk csatlakozni, elérhetőségek, e-mail címek, az edzések időpontjai is fenn vannak. Tudni kell, hogy nem csak Győrben, hanem Mosonmagyaróváron és Hegyeshalomban is vannak csoportjaink, ahová szeretettel várjuk az új tanulni vágyó embereket. Gyerekcsoportok és felnőtt csoportok is vannak, de igazából bármikor lehet csatlakozni, ugyanis nincsen sem korhoz, sem nemhez kötve, hogy ki jöhet. Így próbát mindenképp megér, szerintem. Tehát egészen gyermekkortól idősebb korig. Hát 6 éves kor, 6 vagy 7 éves korban már. Hát iskolás legyen. Igen. Jó, hát nagyon szépen köszönjük, hogy bejöttetek hozzánk, és sok sikert kívánunk a továbbiakhoz. Köszönjük szépen. És hát bízom benne, hogy lesznek olyanok, akik pont ennek kapcsán fognak benneteket megtalálni, hogy beszéltünk róla, hogy nem túl ismert egyelőre Magyarországon, meg Európában sem ez a sport, ez a harcművészet. Reméljük, hogy most tudtunk tenni annak érdekében, hogy többekhez el tudjon jutni. Biztosan. Nagyon köszönjük a lehetőséget. Hát köszönjük, hogy eljöttetek, itt a vége, fuss el véne, további szép napot kívánunk nektek, sziasztok! Sziasztok! És már zenélünk is tovább, jön a Level 42, előtte zenél nekünk Cipő és a lány. Kék és narancsárga.